közelmúltban napvilágot láttak a Biatorbágyi önkormányzat által megrendelt vizsgálatok eredményei a füzespatak szennyezésével kapcsolatban, amelyek azt mutatták ki, hogy a szennyezés a Pátyi szennyvíz tisztító telepről származik. Önöknek mi a véleménye erről? A véleményünk szerint nem teljesen fedi a valóságot ez a mintavételi eredmény. Ez egy pontszerű mintavétel volt. Természetesen nem kérdőjelezzük meg az akkreditált laboratórium eredményeit, de hozzá kell tennünk, hogy erről a mintavételről minket nem értesítettek, kontroll, tehát nem kaptunk és nem tudtuk elvégezni a saját vizsgálatainkat. Tudni kell a szennyvízről, hogy ez nem homogén. Szépen változik neki a határértéke. Tehát nekünk is, mikor mintavételt kell készítenünk és annak az eredményét eljutatni a hatóságra, akkor 24 órás átlagot veszünk. Tehát ezt a pontszerűt, ezt el is lehet fogadni jó mintavételnek, illetve meg is lehet kérdőjelezni, mert ha belenyúltak éppen egy nagyobb elfolyó részbe, akkor ott lehet egy fals eredmény is. Volt meghibásodás a Pátyi szennyvíztisztító telepen, ezt nem tagadjuk, aminek következtében lehet, hogy elfolyt valamennyi szennyvízünk. 2013 óta van nekünk szerződésünk a Pátyi önkormányzattal, azóta vagyunk mi a hálózatnak és a szennyvíztisztító telepnek az üzemeltetői. 2013 a Pátyon vákumos rendszer volt. Ez egy felesleges és rosszul üzemeltethető hálózati kialakítás. Az első feladatunk, mikor oda kerültünk, az volt, hogy ezt a rosszul üzemeltethető rendszert átalakítottuk gravitációs rendszerré, és most jutottunk el oda, hogy ezzel végeztünk, és a szennyvíztisztító telep felújításával is elkezdhetünk foglalkozni. A telepet, mikor készítették, akkor még nem voltunk az üzemeltetők, és sajnálatos módon az erős és gyenge áramú hálózatot azt nem megfelelő anyaminőséggel készítették el. De ezeket a kollégák elkezdték elhárítani, illetve felmérni, és amennyire tudtuk, ezeket most megjavítottuk. További probléma volt ennél a rendszernél, hogy a befogadó karbantartás az nem történt meg. Ez nem társaságunk üzemeltetésébe tartozik. A befogadó az ugye a füzespatak. Hogy a karbantartás elmarad, növények jelennek meg magában a mederben, gyakorlatilag szennyvíz minőség keletkezik azáltal, hogy ott a növények elkezdenek rothadni. Sajnos ezt kezelni kell a lefolyásnak, a tulajdonosának. Volt még egy problémánk, amit szintén elkezdtünk már azóta megoldani, hogy a pátyi lakosok illegálisan rácsatlakoztak a szennyvízhálózatra, és esővizet juttattak be a rendszerbe. Ez azért problémás, mert egy csapadékos időszakban megnő a szennyvíztelepre érkező szennyvízmennyiségünk, ami lökés hullámszerűen meg tudja lökni a szennyvíztisztító telepünket. A hálózatra történő illegális lakossági rácsatlakozásokról megkérdeztük Pátyi polgármesterét is, Székely Lászlót. Az egész országban tilos a biológiai szennyvíztisztítóval rendelkező rendszerekbe beleengedni az esővizet. Mi időnként felhívjuk a lakosság figyelmét erre, de nekünk sem hatáskörünk, sem technikánk nincs, hogy ezeket ellenőrizzük, vagy fellépjünk ellene. Mi minden segítséget megadunk továbbra is az üzemeltetőnek, hogy ezt a problémát megszüntessék. Mit tettek annak érdekében, hogy ne jusson a telepről szennyezés a patakba? Az első és talán legfontosabb, hogy építettünk egy hordalékfogú gátat a bebocsátási pontunk elé. Kicseréltük a meghibásodott oxigén szondákat, nagy valószínűséggel jövő héten be tudjuk üzemelni már végre a homokszűrőnket, amivel szintén a levegőanyagot szeretnénk csökkenteni. A Pátyi önkormányzattal szerződést kötöttünk a patakmeder karbantartására, így a Pátyi szakaszon a lefolyást az valószínűleg biztosítani tudjuk már. 2020-ban elkészült a telepünknek a teljes gyenge és erős áramú átalakítási terve. Nyertünk egy kutatásfejlesztési pályázatot, aminek a keretében a Pátyi telepen egy újfajta technológiát fogunk tesztelni. Hogyha ez a technológia működik, akkor a Pátyi telep hatásfokát és tisztítási kapacitását fel tudjuk akár növelni a kétszeresére is. Közben természetesen ugyanúgy üzemel a rendszer, mellett építjük ki az újat és átkapcsoljuk, amint elkészült a teljes új rendszer. Illetve még egy nagyon fontos dolog, hogy energiahatékonysági pályázaton pénzt nyertünk, így ki tudjuk cserélni az összes szivattyunkat. Sikerült vagy sikerül-e megoldani, hogy semmiképpen ne kerülhessen szennyezés a füzes patakba a telepről? Jelenleg úgy érzem, hogy vissza tudtunk állni a normális üzembe. Mi megteszünk mindent, hogy felkészüljünk ezekre az esetekre, és a lehető leggyorsabban elkerüljük, de az, hogy semmiképpen ne kerüljön szennyezés a patakba, szerintem Magyarországon senki nem meri bevállalni, mert a környezeti hatások azok most nem olyanok, hogy azt tudjam mondani, hogy nem romlik el semmi, és nem megy tönkre semmi. De reményeim szerint, ha most mindent átalakítunk, utána nagyon sokáig egy nagyon jó telepet fogunk tudni üzemeltetni. Városunk polgármestere Tarjáni István összegezte az eddigi fejleményeket, és beszámolt egy új jogi lépésről is. Április hónapban egy akkreditált laboratóriummal méréseket végeztettünk a füzespatak több pontján. A Pátyi szennyvíztisztító bebocsátásánál a patak ez alatt lévő részén, illetve a pataknak a szennyvíztisztító felett lévő részén.
A mérési eredmény megerősítette azt a szemmel látható szennyezést, ami a patakba kerül, ami azt jelenti, hogy a telepből érkező víz minősége jelentősen meghaladja azokat a határértékeket, amelyek jogszabályban elő vannak írva. Ennek következtében a patak is szennyezetté válik az alatti területen. Ennek a mérési jegyzőkönyvnek az alapján a Pest megyei főügyészséghez bejelentést tettünk, amelyet a főügyészség befogadott, és néhány nappal ezelőtt kaptunk róla értesítést, hogy az eljárást el is indította. Az eljárás minden bizonnyal tisztázni fogja a szennyezés okát, és megfelelő intézkedéseket fog hozni majd a szennyezés elhárítása érdekében. Mindezt azért kezdeményeztük, hogy a patak újra olyan tiszta legyen, mint amilyen volt.